Jobb egy picivel, de még lejjebb viheted. Így jó. Aha, tök jó. Aha. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8-an vagyunk most. Várjátok, beállítok valami másik átteret, ez nem. Diana Laki hal minket szerintem. Szia! Laki Diana. DD. Találok most egy másik átteret. Jaj, de cuki! Öki! Jaj! Gabinak a kislánya. Szia, Hugi! Puszi! Hanna, picit halkítanál, meg becsukod ezt az ajtót? Valami üvöltést hallok. Van ilyen is, ez nem jobb? Káosz. Káosz felé van. Akkor kezdjük el az összemondást. Így ebben a formában. Jó reggelt kívánok! Jó étast kívánok! Pylades. Orestes. Pylades. Most, hogy így drága barátba botlom, magam is elhiszem, hogy jobbra fordul sorsom. Ki hitte volna, hogy a barbár Epirosban az ember először Pyladészre bukkan. Orestes. Pylades. Aggódtam érted, testvér. Egy nyugodt testem se volt azóta, hogy a tenger egymástól elsodort. Rettegtem, hogy a végzet a hajódon talál, és megadta, mire vártál. A rég sóvárgott halál, de láttam, jól vagy. És elmúlt a bánat, amely a lelkeden oly soká eláradt, mert elmúlt, ugye? Ha? És valami hivatalos dolog, ami Epirosz partjaira hozott. Vagy? Most hazudjak. Várom, hogy a sorstól nekem mi jár. És mit szívem itt kap, élete vagy halál. Mi van? Azt hiszed, kis Pártában mész volt, és szívtelen. Hermione, majd itt megjavul hirtelen? Ha? Vald be, utáltad, mert visszautasított. Nekem legalábbis ezt mondtad, vagy nem így volt? Ha? Becsaptál? Magamat csaptam be, és minden áron. Szeretlek, Pylades! Ne gyötörj, barátom! Titok volt valaha, hogy lelkemben mi ég? Hát nem. Hiszen láthattad egész szerelmem kezdetét. Láttam. És hogy Menelaos, Hermione apja, Tudom. családja bosszulóját, Pyrrhosz tüntette ki lányával, búskomorság vert le és csinált ki. Hát láttad milyen? Láttad. Láttam. Szánalmas, nyomorultá változtatott a bánat. Ugyan már. És hogy Hermione maga is Pyrrhoszt választotta, meggyötört szívemet darabokra zúzta. Hát láttad, mi düht csapott belé? Láttam. Mi kegyetlen. Gondoltam, úgy büntettem, hogy jól elfelejtem. Gúnyoltam magamban, hittem, hogy ez elég. Hazatértem. Igen. És gyűlöltem Hermionét.
De bámult üldöző sorsom ravasz haragját, épp a menekülés rakott utamba csapdát. Hallom, mindenfelől pűrroszt fenyegetik, felzúg egész hazánk, emeli ökleit. Királyaink azzal vádolják, szavát felejtve odafajzott, hogy maga neveli a kis asztüanaxot. Ellenségünket, Hektor szerencsétlen fiát, kölyköt, aki túlélt minden trójai király. Mondják, Pürrhosz az esküvőt Hermionéval halogatja, mert ütlen szívén már más az úr. A fogja, Andromaché. Hektor özvegye a vágya. Menelaos, Hermione apja. A pletykát nem hiszi, de önérzetét bántja, és Hermione helyett is sértve érzi magát. Fél, hogy bemocskolja foltmentes renoméját. És míg szívében folytott harag dörömből, az enyém csak úgy repes a nagy örömtől. Egy darabig azzal ámítom magamat, hogy ami lelkesít, bosszú becsvágya, csak aztán megértem, hogy szikra sincsen bennem már gyűlölet. Sőt, hogy ő az Hermionék itt ma is szeretek. Püladész! Meggyőzöm őket! A görögök rám szavaznak. Pürrhoszhoz küldenek, nekivágok utamnak. Célom megkapni a gyermeket, akinek élete mai sok népet fenyeget. De titkon mégis azt kívánom, bárcsak a lányt vihetném. Asztüanax helyett, édes Hermione, hát próbáltam én soká elnyomni szerelmemet, de most akkor vakon végzetembe megyek. Szeretek, ide csak Hermione hozott. Megtöröm, elviszem, vagy lábánál halok. Lábánál halsz, hagyjál már. Igen. Te ismered Pürrhoszt. Mit gondolsz, mit érez? Hermione rabja ma is? Közel áll szívéhez? Na, Püladész, mondjad már! Áltatnálak csak, ha azt ígérném, hogy kezedbe a lányt visszajuttatja békén. Noha hódítás, ki nem hízeleg. Hektor özvegye a vágya. Csak értelted. Igaz a pletyka. Andromaché. Igen, őt szereti. Az viszont gyűlöli, de Pürrhosz nem nyugszik bele. Mindenhogy próbálja megnyerni Andromaché szívét, de hiába. Ugye? Fiával, akit elvett tőle, fenyegetőzve játszik. Könnyeket provokál, amiket aztán elállít, de mivel nem jár sikerrel, folyton csalódott. Végül megy, és Hermione lábain zokog. Hermione. Megesed. Ezt nincs benne következetesség, hogy ki gyűlöl, elveszi, csak hogy megbüntesse szerelmet. És mondd csak, Hermione, ki annyit szenvedett. Hogy bírja ezt a szörnyű jobb hiányhelyzetet? Hát tudod, amikor mások előtt van, látszólag megveti Pürrhoszt, hogy megbízhatatlan. Bánatát egyedül rám bízza. És hidd el, ha nem látják, bizony siratja egyre késlekedő nászát. Haza akar menni, végül mégis marad, barát kéne neki. És néha Oresztészért kiáll. Ha ez igaz... Jó, előbb teljesítsd a megbízatásod. Jó. Mindjárt jön a király. Jobb, ha itt megvárod. Jó. Beszélj Pürrhosszal. Mondd meg tisztán neki, hogy Hektor fiát egész hazánk követeli. Ezért jöttem. Igen, de meglátod hiába. Bárhogy kérheted, úgysem adja ki neked a gyermeket, sőt, ha nő a tilalom, csak növekszik a dac. Kérj mindent, követelj, hogy semmit meg ne kapj. Ha? Te pedig beszéld rá Hermione-t közben, hogy fogadjon. Elvégre csak miatta jöttem. Jó. Menj! Jó reggelt!
Jó reggelt! Mielőtt elhangzik hazám üzenete, köszönöm a sorsnak, hogy épp engem küldtek ide, és láthatlak, királyom, személyesen. Mielőtt elhangzik hazám üzenete, köszönöm a sorsnak, hogy épp engem küldtek ide, és láthatlak, királyom, személyesen, de főképp, mint... Igen. Ja. Mielőtt elhangzik hazám üzenete, köszönöm a sorsnak, hogy épp engem küldtek ide. És láthatlak, királyom, személyesen, de főképp, mint Achilles fiát, s Trója földperzselőjét. Meg annyi hősi érdemet dicsér. A trónra illesz, csak Achilles fia lehet az új Achilles. De amit ő, apád, Achilles sose tett volna, te, miként fáj látnunk, véded az átkos trójai vért, és gyászos irgalom ütött anyád szívedbe. A hosszú háborút még most se fejezed. Vagy micsoda? Alkadoztál, micsoda? Hosszú háború, hogy a trójai háborúra gondol, vagy szerintem arra gondol. Ja, igen. Elfeledted, Hektor hogy sújtott, és hová. Tizedelt népeink emlékeznek még rá. És az egész görög világban egy család sincs, ki ne tudná sorolni, kit vesztett. Név szerint. Amely Hektor boldogtalan fián nem követel férjet, apát, akit Hektor vett tőlük el. Ki tudja, ez a fiú mire fog vetemedni. Látni fogjuk talán majd kikötőinkbe törni, és a kígyóban, akit most Kebleden nevelsz, hálakép talán majd gyilkosodra lesz. Tedd meg tehát, amit mi véreit kívánunk. Biztosítsd bosszú vágyunk. Öld meg a született ellenséget, akit téged csúnyán becsapva ránk fog rontani. Hazánk túlságosan aggódik érdekemben. Azt hittem fontosabb kérdésre kell felelnem. Ki hitte volna, hogy ehhez épp Oresztészt, Agamemnon fiát küldik majd követként? Ja, igen. Ki hitte volna, hogy egy egész nép, mely úgy győzött, és annyiszor egy gyerek ellen így gyilkos ármánykod. És ki igényli, hogy feláldozzam? A sorsát jogosult bármiben megszabni Görögország? Minden görög közül, ura, nem én vagyok a rabnak, akit a végzet nekem adott. Úgy van, uram. Mikor Trója füst volt és komorláng, és a győzők véresen elosztották a zsákmányt, a sors és az isteni elrendelés nekem adta a fiút és Antikét. Ulisszesz fogjaként lett vége Helkuvának. Kasszandra Argoszba követte apádat. Nyúlt jobbuk felé rabló kezem? Nem nyúlt. Nem. Kellett a tetteik gyümölcse nekem? Legalábbis én nem tudok róla. Nem. Félnek, hogy Trója a semmiből újraépül. Fia, mert éltetem, életem veszi végül. A túlzott óvatosság bizony nagy teher. Így messzi baj, bevallom, engem nem érdekel. Előttem áll a múlt, hogy mi volt az a város. Gyilkos hadereje csodával határos. Ázsia ura volt.
és aztán fordult a kocka. A bal szerencse Trója végzetét okozta. Tornyokat látok csak, miket hamu borít el. Földult földeket. Folyót vérszínű vízzel. Vasban egy gyermeket. És nem tudom hinni, hogy ezt az álmokfutást most komolyan gondolom. Bosszútána a földult Trója meg egy gyerek. Igen. Igen. A szerencsétlen árvát megölni most minek? Míg dúlt a háború, addig hagytuk el. És épp most veszeltenénk el, mikor kitört a béke. Még Trójában. Miért nem gyilkoltátok meg ott? Hogy fögné hullahely, és üszkök, és romok, akkor minden úgy volt, hogy szabad. És a kard nem látta, hogy hova és kire csap, öregre, nőre, kutyára, csecsemőre. Én is túl bőszen törtem a legyőzöttek fejére. De kegyetlen híren túlél dühömet? Nem. Én nem fürdöttem egy gyerek félében kezem. Vidd haza nyugodtan ezt az üzenetet. Én már nem akarok több vért és rémületet. A gyerek marad. Élni fog. Nem egy gyereket kérünk benne, Hektort magát. Nem unod még a háborús retorikát? Ha kell, én is beszélem. Sőt, lehet, hogy jobban. Keressen, aki mer új Tróját Epirozban. Tessék? Jól hallottad. Tekintsen hát hazánk pártütő gyermekének. És én csak azért győztem, hogy mint rabszolgája éljek? Hiszem, megszelídít, uram, Hermione. Szerelme hidat ver közéd, s apja közé. Hermionét szívem nem kell, hogy megtagadja. Szerethetem, ha nem is vagyok apja rabja. És jöhetnek még napok, melyek egyeztetik bennem a szerelem és a nagyság terveit. És most azt szeretném, ha felkeresnéd szép kuzinodat, Hermionét. Ígérem, aztán tovább föl nem tartalak. Azt üzenem, hogy nem. Vidd a válaszomat. Épp te küldöd ahhoz, kire vágyik? Tudom, szerette Hermionét sokáig. És mi lesz, ha a tűz lobbantja parazsát? Ha ez megint rajong, azt meg elkapja a vád. Már úgy lenne, Főnix. Legjobban én örülnék, ha Orestész visszavinné Spártába Hermionét. Zöld utat nekik. Na. No. Arra gondoltam, hogy egy jó strapacska. Fasza. Hát az volt tegnap is, de hát Jó az. szeretem. Te szereted. Azt Anax? Jó strapi? Ha? Azt Anax? Strapacskához mit szólsz? Hallgatás egyetértés. Hát, Így van, így van. neki Annyi. mókolok, akkor neki úr. Jó, toljad, Főnix, tök jó. Honnan megyünk? Engem keresel? Bocsánat, ne haragudjatok, nagyon rossz, hogy ezt hallom itt közben. És Máté, az úgy van, hogy te mondod, hogy engem keres, és utána jövök én. Engem keresel? Csak azért jövök fel, mert itt őrzöd a fiamat. Mint zálogházban égkövet tartod lakat alatt. Nem láthatom, csupán naponta egy-egy ízben mi Hektorból, s Trójából megmaradt. Árva kincsem. Engedd tehát, hogy együtt sírjak vele. Ma nem ölelte még anyja szeretete. Mondom, oké.
A görögök, hogyha hisszük híreinket, nem soká más okot adnak a könnyeinknek. És mi ez a rémes hír, mi szívükre megteti? Kiszökött el megint. Miféle trójai? Hektor fiától félnek. Méltó tárgy. Félni tőle. Mégis. Egész Görögország kéri vesztét. Agamemnon fiát küldték ide követként. És te aláírod szörnyű ítéletet? Nem miattam bűnös ez a szegény gyerek? Férjem után, Hektor után mindenem ő maradt. Férjem Hektor után mindenem ő maradt. De mindig sújt a sors, és mindig te általad. Döntésem Andromaché könnyedet megelőzte. Mert követelje bár 1000 hajónyi had vízre szállva most megint. Most a te fiadat. Mint Helénáért egykor fizettek oly nagy árat. Vagy lássam 10 év múlva lángokban palotán. Nem ingok. Repülök. Kardot, pajzsot leszek. Életem árán is megvédem gyermeked. És mit gondolsz, hogy mit szól mindehez Görögország? Egy bölcs? Miért kockáztatná biztos pozícióját? Hogy miért? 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 Hiszen tudod. Hihetem valahára, hogy jó szívvel felel szívem imádatára. Ki rab, mindig borús. Magának is hihetlen. Kívánhatod-e, hogy Andromaché szeressen? Mégis miért akarnád, hogy nemes terveden szerelmen puszta külcsín? Hazugmáz legyen? Nem! Nem! Egy ellenfél nyomorán nem vigadni, az elrabolt fiút anyjának visszaadni, 104 vadszigorát törni egy gyermekért, és nem fizettetni meg jóságot és szenvedélyt. Szívem ellen is, ha kell őt megvédeni mindig. Aki lesz fiához, ha szeret. Csak ez illik. Hogy a haragod nem ér véget sosem. Kigyűlöl örökké. Büntet szüntelen. Jó, Trójában a ló talán elszaladt velem, és túl sok ember vére szárad a kezemen. De tudd, az örök megbánás undora több kínnal sújt, mint amit okoztam valaha. Legyen már elég a kölcsönös büntetés. Kapcsoljon össze minket a közös, közeli vész. Visszaadom fiad. Hívjon mától apának, és én magam leszek eszköze bosszújának. Bíztas. Csak egy mosolyt, és leszek mindenre bátor. Büszke városod feltámad hamujából. Ha akarom, előbb, mint bevette a had, megkoronázom új falai közt fiad. Ezt ígértem neki, amíg élni látta apját. Ma már csak szédít bennünket így magasság, a szerencsétlenek szerényebb kegyre vágynak. Számüzetés kell a síró anyának. Hadd rejtsem fiamat, sírassam férjemet. Túl sok gyűlöletet gyújt ellenünk szerelmet, vedd el a spártai lányt. Miért kínzol? Azt kell, hogy elvedd. Elég. Hogy adjam neki a szívem, mely értenék. Tudom, reméli, hogy érte fogok lobogni. Tudom, szeretne a trónomról szétranyogni. De tettem én bármit is, hogy tessem neki? Hát kinek kínos ez? Nekem kell szégyelni, hogy szépséget hevít az övének kihűt. Hogy ő a rab, és te vagy, aki a trónon ül. Egyetlen sóhajom, mely felét szállobogva szólna csak ő neki. Mi örömet okozna? És miért ne okozna? Felettetán, hogy milyen hősi dicsfény tündököl véres tetteiben. Lázítja ellene Trójas Hektor a lelkét, magához láncolja egy halott férje szerelmét, és milyen férj. Hisz tudja egész Görögország, csak Hektor halálától halhatatlanabb lett.
Jó. Vigyázz, Andromaché! Ha követném szabad szívem feledni, sőt gyűlölni tudna csak. Vágyam túl hevesen tört veled egyesülni, sem hogyha hűl csupán közönnyé bírna hűlni. Gondold meg, a szívem ezután nem szeret. Mi lesz a lángja? Csak tomboló gyűlölet. Jogos haragom így törzúz jobbra-balra. Fiat fizet érte, hogy megvet az anyja. Hazám kikéri, és semmi sem szabja rám, hogy hálátlanokat mentsen a glóriám. Halljunk el tehát. Nincs más védelme pajzsra, csak hogy ártatlan, és hogy siratja az anyja. De ha meggondolom helyzetem, korai halála talán az én kínom is szüntető. Nyomorult életem az ő kezei tartják. S ha ő nem lesz, követtem. És viszont láthatom az apját. Végre együtt leszünk. Együtt. Mind a hárman. Halott szerelmeimben majd a túlvilágon. Most menj fiathoz, hogy mi lesz a sorsunk, meglátjuk, még kereslek. Csók közben tud kinyújt oltalmat gyermekednek. Ez itt Hektor. Hektor szája, szeme. Hektor haja, körme, karja. Látszik a hősi jelleg. Ő az drága, te vagy férjem. Téged ölellek. Igen, Puti. please. Hát mit nem vagyok egy Ó, hogy rohadjál meg. kicsit. Hát jó, ha akarod, meglátogathat. De bevallom, hogy csak félve találkozom vele. Jaj, mégis miért kéne tőle félni? Hát nem az az Orestes, nem a régi, akiről 100-szor is mondtad, hogy bár itt lenne. Ez hát Hermione? Szól majd, a fejed elmi. Engem semmibe becs, most ő maga semmi. Mi szégyen rám nézve, mi diadal neki. Azt hiszed, sérteni jön egy ilyen szerető? A szívét hozza. És abban ma is te vagy a nő. Na, de nem mondtad, milyen parancsolja a apádnak. A Pürosz makacs, és tovább is egyre váradsz, neki a trójai kölyök illete kell. Aha. Azt mondja, apám, menjek haza Orestesszel. Nos, ugye? Ugye? És Orestes mit fog majd mondani? A Pürosz belekezdett, csak rajtad áll, hogy befejezd. A sikeredhez az kell, hogy ravaszul megerőzd. Hisz hányszor mondtad már, hogy gyűlölöd? Gyűlölöm? Mi drága volt nekem, s hogy megcsalt a hazug. Ha túl forr a szív, már csak gyűlölni tud. Aha. Jó. Felejtsd el! Hiszen vannak mások, akik imádnak. Jó. Hadd nőjön csak dühe bennem ennek a lángnak. Hadd szedjem össze a gazellen magamat. Püladész. Ja? Legyen a vállásunk iszonyat. Mi? Mire vársz még? Újabb sérelemre? Kiábrándíthatott volna már. Ha, lehetne. Jézusom. Azt mondod, hagyja mit? Igen. Hol van?
Semmi se gátol, menjünk, hodjunk le a méltatlan hódításról. Elcső csak rabul, kisemmizett rabnője. Így van. És ha hozzám mégis visszavágyna tőle, ha a hűség ismét helyet kapna szívében, ha könyörületért ide volna elében. Istenem, ha enyém lenne a diadal, ha akarná! Ő csak megalázni akar. Tudod mit? Csak hogy zavarjam őket. Hogy terhükre leszek pótléka a gyönyörnek, az is, ha apámmal szembe kényszerítem. Hadd lássa minden görög, hogy milyen becstelen. Rávontam már dühüket a fiú fejére, de akarom, hogy az anyát magát is érje. Kínozzuk meg. Ahogy engem kínozél, úgy van, veszíts el a nőt, vagy őt a nőt. Hogy ez a mindig könnyezni készszem, kedvét leli vele bármi vetélkedésben. És hogy a szív, amely csupa nyomorúság, lesíg az üldöző epedő sóhaját. Ha? Miért oly gőgös, rideg Andromaché, ha Püroszt szereti? Nem. Én boldogtalan, hogy úgy hittem neki. Engem nem övezett csönd és titokzatosság. Azt hittem, nem veszélyes az egyszerű igazság. Lett volna nő a helyemben, ki ne hitt volna ilyen szentesküvel esküdött szerelemben? Vajon az a szeme látott, melyen ma lát? Ő szolgálta minden, az ő diadalát. Enyém bosszúja, az újongó görögség, Trója kincsei, mely a hajóink teletömték, ős apja tettei, csápasztó tettei, mind neki hoztak dicsfényt. Úgy van, csak neki. Jó. De elég. Mindegy Pürosz mennyire szívtelen, erény Oresztészben is érzem, hogy kell legyen. Ő legalább szeret, bár maga szeretetlen. Aztán eléri még, hogy én is megszeressem rajta, jöjjön tehát. Ja. Ó, jön már, várnod se kell. Nem gondolta, hogy itt van, így közel. Itt a... Így Strévizavé jobbra len. Na hát, vegyed talán szíved maradék melegének, hogy sétáld a bús Hermionéhoz betéved? Vagy udvariasság, mely nem oszt, s nem szoroz, a szíves gyorsaság, amely majd idehoz. Jól tudod, mi űz? Hogy imádjalak szüntelen, és megesküdjek folyton, hogy nem foglak sohasem. Szemed föltépi szívem gyógyult sebét is, esküszegés minden lépésem meg feléd visz. Tudom, szégyellem. De az ég a tanúm, mely látta utolsó, legkeserűbb búcsúm, hogy megjártam minden gyötrő poklot, ahol a halál csak fölmentést ígért bánatom alól. Kegyetlen tájakon koldultam a halált, ahol Istent a föld embervérrel imád. A templomuk kizárt, és így a barbár nép saját törvényét követve végül megkímélt. És most nálad vagyok, és láttam, hogy egyedül szemed nyújthatja a halált, mely úgy kerül. Egy hideg pillantást les kétségbeesésem. Ha azt mondja, hogy ma sincs semmi reményem. Ha azt mondja ma is, amit már annyiszor. Lelkem az üldözött, halálban szétomol. Több mint egy éve már, hogy csupán erre vágyom. Barbárok mondod, hogy én mély hideg vagyok. Királyaink felé szálljon gondolatod, függjön bosszújuk egy szenvedés sikerétől. Ki az, ki saját véredet ontani kért föl? Teljes és tisztetes dolgodra tekints. Köszönöm. Pürosz nemet mondott, több dolgom szinte nincs, felőle mehetek. Valami új varázslat makacsvédőjévé teszi Hektor fiának. Hihetetlen aljas féreg hazudtök. Így tehát, mielőtt elmegyek, döntsünk most, kérlek, az én életem felett, bár szinte arról már is a sorsot, melyet ellenem gyűlöletet kimondom. Ugyan. Hát szomorú és sértő panaszod folyton azt sírja, hogy ellenséged vagyok? Aha. Fájdalmak azt hiszed, csak téged gyötörtek? Aha. Nem látott Epirosz szememben soha könnyet?
És ki mondta neked, hogy bár ez tiltja az erény, nem vágytam rá titokban, hogy mégis itt legyél. Azt, hogy itt legyek. Orestész áll előtted. Orestész, a bolond, ki oly soká haragott tárgya volt. Igen, te, kinek szemem friss bája hívta vágyat. Első edzője te szemem éles nyilának. Te, kit 1000 erénybecsülöm kényszerít. Te, kit sajnáltalak, te édes, tiszta szív. Értem. Okozhat-e más ekkora szenvedést? A szíved pűrosz és sajnálod Oresztészt. Neked, hogy pűrosznak tekintsen a szívem, gyűlölet tölteni. És még több szerelem. Ha vágynál rám, ha gyűlölnél is szeretnél vadsóvárgással, mert izzóbb a gyűlöletnél, de te csak pűroszért csatázol, csak vele. És nincs benne örömöd. Neki még annyi sem, mert tudom, hogy gyűlöl, mástól vár szerelmet. Honnan tudod, hogy szíve megvet? Szeme mondta? Szava? Saját ítéleted szerint a külsőmet csak lenézni lehet? Én volnék az, ki téged lenéz. Én örülnél, ha vetélytársam úgy vetne meg, ahogy én. Jaj, engem nem érdekel a gyűlölete, a szerelme. Még egy ilyen, és lemjutolom mind a kettőt. Áruló, hozd rá hazánk, hogy elseperje. Na. Érje tetteért kezedből jutalom, legyen Epirosz új második Ilion, menj. Nos, mondod, de még rám, hogy Pűroszt szeretem. Te így többet, szállj hajómra, és gyere velem! Túlszaként akarod őrizni a helyet? Hogy mehetnék? Nem lehet. El tudod képzelni, milyen szégyen volna, a közben a trójai nőt azt vinné haza? Én hazamegyek. És még te gyűlölöd? Szerelmem. A szerelmet üres szavak mögé nem rejthetik a lelkek. Minden elárul, a hang, a csönd, a szemek. És ha tüze kitör, csak annál fényesebb. Tisztán látom már, lelkedből elfogultság mérgei szállnak, s szavaim összedúlják. Folyton elcsavarják igaz érveimet, mondván leplezett vágy bennem a gyűlölet. Őszinte leszek hozzád, ezt akartad, tessék. Jól tudod, hogy itt vagyok, az csupán kötelesség. Azt tart itt ma is. Én addig nem mehetek, míg Pűrosz vagy apám minden el nem vitett. Jelensd neki apám végső közléseképpen, hogy hazaárulást nem tűrhet a vejében. A trójai gyerek, vagy én, döntünk ki kell, közülünk kit tart meg, kit hagy el. Adja ki a fiút, vagy küldjön vissza engem. Ha ereszt, elkísérhet. Ideje hazamennem. Haza. Igen, haza, Püladész. Fenntartásaidat tedd félre. Most megmondom, hogy beleegyezik. Kizárt dolog, hogy Pűrosz a gyereket visszatartsa. Tény, nincs szem előtt más, csak szép trójai rabja. Más nő bosszantja mind. És ma mártán ürügyet vár csak elhagyni azt, kit úgy sem szeret. Egy pár szót váltunk csupán, és meg lesz. Meg lesz. Pűrosz! Pűrosz, hol vagy te faszopó? Mehet! Betty, Barni, már mindenféle neveket van. Marci, ne kezd el. Miért megyünk, hogy haza? Haza. Igen, haza. Püladész, fenntartásaidat tett félre. Most megmondom, hogy beleegyezik. Kizárt dolog, hogy Pűrosz a gyereket visszatartsa. Én nincs szem előtt, csak szép trójai rabja. Más nő bosszantja mind. És ma mártán ürügyet vár csak elhagyni azt, kit úgy sem szeret. Ha? Pár szót váltunk csupán, és meg lesz. Meg lesz. Pűrosz, itt van? Pűrosz, itt vagy? Kerestelek, testvér. Vitánk is heves lett az imént, és az érveit súlyából jócskán elvett, de... Ne haragudj, tényleg. Nem, én kérek elnézést egyébként. De én kérek elnézést. Nem, meg tényleg ne haragudj, kicsit ideges voltam, de miután elváltunk, bevallom, csak hamar rájöttem, hogy jogos, amit népünk akar. Igazad van. Hazám és apám nem jól becsültem, és bizony magammal is ellentétbe kerültem. Törvényes bosszútok többé nem ellenezve azt Tyanaxot. Kiadjuk a kezedbe. Nos, hát ez béke.
bölcs és komoly döntésedet csak egy boldogtalan vére fizeti meg. Úgy van. És ezt még jobban rögzíteni kívánva. Hermionét, aki örök békénknek ára, elveszem. Úgy látszik, hogy szép nász ünnepe, épp új ünnepi tanúra várt, mint te. Apját és az egész görög népet kell képviselned, Menelához. A dicsőség tiéd, hogy betöltsd ezt a tisztet. Keresztel meg, asszonyom, van örömhír elég. Holnap átnyújtod a békét és az ő szívét. Na, Főnix, legyőztem a szerelmet? Most se hiszel, ha rám nézel a két szemedbe? Hiszek. Ez te vagy. Egy jó harag visszaad a görögségnek és magadnak. Ez már Pűron. Nem rabvágyjáték szeret többé, de Achilles fia. És vetétársa örökké. Kit fogva csak a dicsőség vágya tart. És ki másodszor arat ma Tróján diadat. Mondd úgy, a hős ma lett ura diadalának. Gondolj csak meg, Főnix, mennyi bajt elkerülök. A szerelem 1000 kínjától menekülök. Hogy tört minden görög lázadó fejemre. És gyönyörnek láttam én, hogy pusztulhatok érte. Úgy van. És áldom én is a bölcs szigort, melyen szerencsére. Íme. Láttad, hogy bánt velem? Azt hittem, mikor ijegységét láttam, hogy fia érdeke megenyhít irántam. Vártam, mire veszi rá a csóka gyerek. És csak könnyeket kaptam, és kitöréseket. Ez itt Hektor. Ajaj, nem. Csókolta tovább, de bár. Hektor szája, szeme, a hajkarja, látszik a hősi jellem. Az látszik. Ő az drágám, te vagy férjem, téged ölellek. Mit gondol? Cserébe, hogy tőlem távolodjon, új szerelmét, a fiát majd jó szívvel megóvom. Azt hát. Újságodat ezzel fizeti vissza. Ne is beszéljünk róla többet. De tudom, mi bátorítja. Szépségében bízik, és bár haragom lobog, gőgében azt hiszi, térdéhez borulok. Ja. De én látom majd őt az enyémhez omolva. Ő Hektor özvegye. Én Achilles utóda. Egy két gyűlölet közt túl nagy a szakadék. Ne beszélj róla, hát barátom. Ez is elég. Keresd Hermionét. Nászodra te magad kért fel, mennyasszonyod. Ez jó, hogyha kérésedet vetélytársadra bízod? És mit gondolsz, Főnix? Andromakét nem teszi féltékenyé, hogyha más a feleségem? Mit jár a lelked folyton Andromaché körül? Mit bánod? Nem mindegy, hogy épp síre vagy örül. Fékezd magad! Dühöd esztelenül, hogy nem ismerek rád. Magadon kívül vagy. Mi varázsal kötöz magához, magad ellen? Még nem hallotta, hogy mi háborog a szívemben. Nyugodj meg! Unom már hallgatni eszemet, túl rég vonszolom az életemet. Haragom fele csak, ami most kicsapott. Még nem tudja, hogy mennyire ellensége vagyok. A terv kész. Végre kell hajtanom mielőbb. Hát igen, el kell rabolnod őt. Dacom, hadd nézzen szemébe. Hadd lássa, hogy nő haragom gyűlölő szenvedélye. És te, Főnix, hogy őt hogy alázom porig. Menjünk! Csak menj. Persze. Manás. Koptasd a térdeid. Rendben van. Raboljuk el. Viszont ne feledd, hol vagy. Ha látják tetteid, mit fognak hinni rólad? Látom, Főnix, azt hiszed, hogy ő a rögeszmén. Nem. Várjatok. Lemaradtál már. Menj, esküdj meg neki. Tudom, én azt értem. Annyira rossz a hangja a Barnának, hogy használhatatlan. Nem lehet hallani? Én hallom. Nem kuka?
Én hallottam, megmondom őszintén. Igen? Egy Akkor picit menjünk oda, hogy... retteget. Tehát, hogy Várjál. csak menj. Persze. Na, koptasd a térdeid. Rendben van. Raboljuk el, viszont ne feled, hol vagy. Ha látják tetteid, mit fognak hinni rólad? Menj, esküdj meg neki, hogy lelked őt imádja. Bátorítsd, hogy szíved még jobban megalázza. Leplez! Ki célod sejti, bűnösként tekint rád. Minden Pűrosztól függ, és Hermionétól leginkább. Látom, Főnix, azt hiszed, hogy olyan rögeszmém. Imádott képmását aranyba önteném. Rejtsd az izgalmadat, főként a lány elől. Szereted. Ez elég. Szeretem. Hogyan? Igen. Én őt. Puszit neki. Szívem élősdíjét? Andró puszi maki, Andró. A hálátlan skevénőt? Ilyen állapotban miért keresnéd őt? Mit tudom én? Vissza az őrület. Nincs híve, rokona, reménye nélkülem. Megölhetem fiát, talán meg is teszem. Bármit teszek, jutalmam csak fájdalom lehet. Idegen. De hogy rabnő ebben a várban. Fiát adtam. Lelkem koronám fölkínáltam, és áruló szívében más szerepet nem kapok, csak hogy üldözője és iszonya vagyok. Van lélek, mondd, melyet fölne, dúlna, kavarna, csapás, amilyen az enyémet most megszavarta. Nem, most már esküköt. Bosszú már nem enyészhet. Adjuk végre okát roppant gyűlöletének. Holnap Hermionét oltárhoz vezeti Pűrosz, s tiszteletből velem adatja ki. Elhagyom a fiát. Lesz könny. Lesz zuhatag, mintha én fognám a tört, mely szívébe csap. Milán, akkor viszont... Minek tárod föl neki célodat? Vérét ontanám azt a gonosz barbárvért. Pűroszt vádolod a rossz fordulatért? Félsz, hogy így kis csata is megártott nekem? Így lobban végsőt a kialvó szerelem. Pedig ha azt nézzük, hogy ő milyen szerencsétlen, épp hogy szánnivaló lehet, mint te nekem. Nem. Ismerem őt, tetszik neki a kínom. Eddig csak megvetni valót talált a lányon. Nem, ismerem őt. Tetszik neki a kínom, eddig csak megvetni valót talált a lányon. Nélkülem bája, nem hatott rá sose. Most kell neki, csak hogy tőlem elvegye. Felej, Főnix. Tanácsod meg a céloz. Láttad? Minden kész volt. Láttam. Már döntött Hermione, hogy velem jöjjön, őt sose lássa többé. Adjam ki a fiát? Menjek Hermionéhoz? Szívének szerelem és sértettség között egy szó kellett csupán, egy nem. És semmi több. Siess ő hozzá. Hízelgőn, nem tudom, kedvesen győzd meg. Jó? Vedd rá. Jó, ahogy ígértem, úgy legyen. Hol van ez, Főnix? Szeme kinyílt rám. Mondta. Kezdett törődni velem, sajnált, egy szó, és meg lett volna a többi. Azt te csak hiszed. Hogyan? Lelke lángba borult a hálátlan ellen. Sose szerette úgy. Azt hiszed, ha Pűrosz engedi, hogy menjen, ne talált volna okot, hogy maradnia kelljen. Higgy nekem. Hagyd a bájt, mely ámít és fogva tart. Kerüld örökre. Ne elrabolni akard. Kerüljen. Mégis hogyan? Ezt felejthetek? Inkább megosztom vele a szenvedésemet. Árván sírni túl rossz. Elégszem látta könnyen. Most hát ez szívtelen tanuljon meg félni tőlem. Dicső lesz utad, és fényesre követség. Te, mint lányrabló, ugyan meg. Mit nekem kötelesség? Mit számít majd nekem, ha csosz nevet? A nevemet kimondják.
Valami fordított erkölcs örök hatalma űzi az ártatlant, a bűnöst futni adja. Bárhonnan nézem a magam helyzetét, annyi kint látok, hogy pirul tőle az ég. Előbb a bűn gyümölcsét élvezzük ki inkább. A büntetés virága csak aztán bontsa szirmát. De te tévedés alapján akarod folyton vállalni a rám sújtó haragot. Barátságom elég hosszú ideje tűröd. Hagyd a boldogtalant. Kerüld azt, aki bűnös. Drágám, rossz útra csal a könyörületed. Előbb a görögöknek add át a gyereket. Menj. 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 Na, hát akkor menjünk, testvér! Raboljuk el a nődet! Szítsuk fel a bosszúvágyát minden követődnek! Hajóink készen, zászlóink repesnek, hajnalban nekivágunk a háborgó vizeknek, és ma éjjel kockázat, szinte semmi, a zsákmányodat gyerekjáték lesz a hajóra vezetni. Menjünk, gyere már! Barátom, várj! Hagyjál békén. Barátságoddal visszaélek nagyon, de benned van csupán irántam irgalom. Mencs ki, boldogtalan, különben itt vész szerelmem. Átok vagyok a földnek, átok saját szememben. Jó. Terveidet a tett előtt ne fedd fel, ha? Hogy Hermione mi hálátlan, azt most felejtsd el, felejtsd szerelmedet. Hallom, ő közeleg. Közben jártam, és ügyed végül jól rendeződött. Láttam Pyrrhoszt, és íme meg lesz az esküvőtök. Hihette valaki, hogy Pyrrhos nem hagyott el? Szeretni fog újból gyöngét szerelemmel? Hogy lángja késve, de kitör? Hogy mikor én már elhagyom, ő épp akkor indul felém. Jól látod, szerintem is fél a görögöktől. Érdekből cselekszik, s nem annyira gyönyörből. De viszont mindig is őszintén szerettél engem. Nem. Pyrrhos szeret. Ez már kétségtelen. Hát nem úr-e rajta a szemed? Nem teljes a hatalmad? És hogy ne tess neki, azt nyilván te sem akartad. Tehetnék mást, Orestész. Neki ígért apám. Hiába ellenkeznék, a sors őt osztotta rám. Nem a szív szabja meg egy nő szerelmét. A mi dicsőségünk csupán az engedelmesség. De kész voltam menni, és láthattad, kimért kötelességem, hogy lazult a kedvedért. Kegyetlen. Tudtad te azt, semmi kételj. Mindenki szabadon rendelkezik szívével. Tied, de te. Én reméltem, de te másnak adhattad, és meg se loptál vele. Parancsot teljesítsz. Én is. Mert íme, nézd, befejezem számodra a borús beszélgetést. Hitted, Püladész, hogy haragja így szerény lesz? Jobban gyászol a szív, ha rejti, amit érez. Mi? Sajnálom őt. Ja, én is. Számoljuk csak ki, mi rég húzódik már a nászod. Orestész most szólt, és Pyrrhos egyszerre szavának állott. Azt hiszed, Pyrrhos fél. Uh-huh. Ő fél. S vajon mitől? Te Orestész folyton omló könnyeitől? Nem. Nem, drágám, ő semmit, ha nem akar, nem tesz.
ura tetteinek, és szeret, hogyha elvesz. Tudod te ki Pűrosz? Tudom. Elsorolták neked erényeit? Nem. Az nem lehet oly rengeteg. Rettenthetetlen, és győz a legáldásatában, hódító, és még hű is. Varázsa hibátlan. Hagyd abba. Jön a riválisod. Ha meglát, könyörögni fog. Gyere. Menjünk. Futsz előlem? Nem. Nem hízelgő látvány szemednek íme, hogy nagy Hektor özvegye sírva eléd rogy. Nem féltőkönyv hozott. Nem azért vagyok én itt, hogy elvigyem, aki neked hódol. A férfit. Szívemnek Hektorért lobbant egykor a lángja, de ott van vele ma is, a sírjába bezárva. De maradt egy fiam. Egy nap a te szíved is megtudja, hogy mi az anyai szeretet. De azt nem, sőt, kívánom meg ne tudja, hogy aggája mibe vész, mély kínba, nyomorultba, amíg annyi kincs után, amely mind elveszett, elveszik tőlünk a végsőt, a gyermeket. Amikor unva 10 év annyi szörnyű terhét, a dühös trójaiak anyád megfenyegették Helénát. Én megnyertem neki Hektorom támaszát, és ha ő egykor hallgatott rám, Pűrosz is hallgat rád. Nincs már Hektor. Miért fontos egy árva veszte? Hadd rejtsem, hadd vigyem egy elhagyott szigetre. Bízhatok az anya fogadalmaiban. Írni fog tanulni a fiam. Értem fájdalmadat. Köszönöm. De szigorú parancsom, hogyha apám beszél, ne hangozzék a hangom. Pűrosz mai dühét apám szívta. Kihat Pűroszra úgy, mint te, ha hatni kell. Szemed elég soká volt lelkének vezére. Hozzáss döntést magad, én vállalom előre. Elutasítani és megvetni ahhoz ért. Nagyon szép. Micsoda? Hozd a fiút, Főnix. Mondott valamit, nem hallottad? Nem hallottam. Na, hogy akkor most így menjek érte? Baba, mi az? Állj meg, mit teszel? Utat hová visz? Pűrosz? Ha adod a fiút, add nekik az anyát is. Hogy barátom maradsz, még hallom esküdet, s már azt sem érem el, hogy megszállj. Istenek! Döntöttél, és nincs remény többé? Főnix majd válaszol, én már szavamat adtam. Szavadat adtad? Te, aki annyi veszélyt vállaltál a kedvemért. Éjfötte szememet, de elűztem az éjt. Elérhetted volna kegyelmemet magadnak, s te jó indulatomat még kérni sem akartad. Most késő. Bocsásd meg egy dicső sorsnak, egy régi fénynek, hogy mint roncsbüszkeség félt megterhelni téged. Te jól tudod, hogyha nem te vagy, akkor térdemen más úr maga előtt nem látna sohasem. Nem, te gyűlölsz. Lelked mélyén gyűlölet fűt. Jobban gyűlölsz, mint az összes görögöt együtt. Élvezd hát kedvedre most a nemes haragot. Hozd a fiút, Főnix. Megyek. Hív férjem a halott. Tessék, nézd csak végig, mi lettem általad. Láttam halni apám az izzó falakat, láttam, hogy ért véget egész családom. Vérző férjemet porban hurcolva bokron árkon, fia élt csak megint. Jobbik felem halott. De a gyermek parancs.
Élek, bár rab vagyok, mégis néha szinte vigasztalodtam, hogy itt, nem máshol tengődöm így nyomorban. Azt hittem, börtönünk, menedékhelyünk is lesz. Bocsáss meg, Hektor, hiszékenységemet. Bár lenne oly nagy lelkű, hogy hozzád temet Pűrosz, itt a sírba, amit emeltem neked. A szabadulunk gyűlöletből, nyomorból, ne válasszon el a te megszentelt tudat. Főnix, vár kintre. Zorbíró ez a szem? Ítélj magad, ha tetszik. Ellenség szeme kirontásodra törekszik? Miért kergetsz te magad, hogy cserben hagyjalak? Szűnjék köztünk fiad nevében a halad. Utoljára kérlek, mentsük meg mi ketten. Kell, hogy életeért sóhajtozva es engem. El Hermionét, és koronám helyett hordjon a homloka örökös bélyeget. Te jössz az oltár elé, hol esküvője készül, és ő helyette téged veszlek feleségül. De amit ajánlok, nem tűri közönyöd. Értsd meg, döntened kell halál és tron között. Szívem átszenvedett egy bizonytalan évet, és nem bírja, hogy tovább is ingassa a végzet. Fenyegetésnek és sírásnak vége már. Ha meghalsz, meghalok. De várnom is halál. Gondold meg, én jövök, oltár elé vezetlek, azt Tyanax is hallja, amit ott mondok neked, és ott látod majd, mit tesz dacom vagy örömöm. Megkoronázlak, vagy előtted megölöm. Gondolkozz. Itt az Ákos. Most le vagy némítva, Ákos. Most már nem. Na, mit hallgassunk? Táncolunk egyet? Jó. Jó. Majd ide keverünk valami zenét, jó? Rendben. Mi legyen? Beatles? Te a Beatles szereted? Ismered? De fogadjuk, hogy ismered. Ja, megnézem. Ne, kinézed a Wikipédián a Beatles-t? Na jó, majd itt valami francia zenét hallgatunk. Lesz az áspi. Felegyem a halott Hektort, a temetetlent, ami Trója körül porban hurcolva fetyeng. Felegyem az öreg Priamoszt, aki lábamnál hevert, vérével testve az oltárt, amit ölelt. Nincs más út, oda kell adnom a fiamat. Szerintem apa enyhítene szigorú lelkeden. Mit? Hogy Pűroszt az ő utódjává tegyem? Különben engem megölnek. Képzeld el Pűroszt. Lásd fölragyogó szemét, amint égő termeink fényébe évbe lép. És leszúrt testvéreim közt utat törve vágva vérlepetten buzdít még iszonyúbb csatára. Ennek csatabártól szakadt halántéka, azt pengeszeriket, az námok martaléka. És képzeld el anyádat az észbontó özönben. Most már tudod, Pűrosz, hogy jelent meg előttem, most már tudod, milyen dicsfény veszi körül, és azt is tudod végre, hogy kitajálgatsz férjemül. Nem leszek cinkos, a bűneit eltakarva. Sújtson ránk, ha akar, a két végső áldozatra. Én meg emlékszem az én hősapám, azon az órán, amikor Achillesszel a halállal szembeszállt. Engem ölébe ültetett, és téged így karoltát. Andromaché, mondta könnyédet törölve. Nem tudom, mi is sikert mér a sors fegyveremre. Rád hagyom fiamat. Én most már ő leszek. Ha meghaltam, szemében lásd az én szememet. A boldogságunk fájó, szép emléke hat rád. Mutasd meg, fiam, hogy szeretted az apját.
És ilyen drága vért hagyjak én kiontani. Hagyja, mind vesszenek vele az ősei. Vad király, miért kötöd úszájára bűnömnek? Vétkem cinkosa, ő, ha én téged gyűlöllek. Hányt a szemedre, hogy övéi nincsenek. Láttad sírni bajért, amit nem érezhetett. Pusztulnod kell, fiam, ha anyád föl nem tartja ki, karddal a kezében vesztedet akarja. Vissza tudnám fogni, és légy mégis áldozat. Nem. Így. Nem bírnám el halálodat. Gyere, siessünk Pűroszhoz. Nem, mégse. Nem lehetek jövendő gyilkosod felesége. Adjam meg, kipárjásé a szívemet. Tényleg megölnek téged, ha engem a jobban így szeret? Menjünk. Hova? Menjünk a sírhoz. Halott apád tanácsot ad. Biztos ez? Jól láttad? Igen. Férjed, Hektor volt ki tényes káprázatként a sírból hozzád szólt? Azt mondja, legyen Trója új, büszke, nagy. A boldog fiúval, akit megment általam. És Pűrosz is megígérte. Így igaz. Már egyetlen szabadra vár csak. Hallottad? Apát, hazát, babért a lábad elé helyez, pusztán a szívedért. Veszélyt vállal, csak hogy a fiút biztosítsa. Fölemeli maga, és népe fölé. Fel a trónra. Szíve megveti a görög terveket, és fiadal már is úgy bánik, mint vele. Óvi a dühük elől, biztos kézre bízza. Én magam vigyázok most már a fiúra. Vár a templom, és szabad kötni fog, súlyosan. Na, gyerünk. Csak egy, vagy micsoda? Hát jó, menj, biztosítsd. Jó, hát jó, menj, biztosítsd. Miről? Arról, hogy szereted? Hogy ott leszek. De előbb hadd csókoljam fiamat. És miért olyan fontos ez most? Nem elég, hogy akarnod kell, csak is már bármikor láthatod azt Anaxot? Boldog leszel. Látván, hogy fejlődik, növekszik, és szabadon. Nem pedig rabként, ahogyan eddig. Na jó, gyere, azt Anax. Csak egy percet adj, kérlek. Azt nem értem, miért késlekedsz. De ha akarod és állod a szavad, ám legyen. Én várok. Ez itt Hektor. Hektor szája, szeme. Hektor haja, körme. Ó, na jó. Karja. Látszik a hősír. Ugye nem hitted, hogy anyád szerelme elárulja apád, ki létét látja benne, s hogy ütve új sebet sok-sok halottamon, saját nyugalmamért az övét zavarom. Pűrosz támaszt nyújt nekünk, ha a felesége leszek. Biztos, hogy nem szegi meg az ígéretet, tudom, Pűrosz mi nem vad, de őszinte még ér, s jóval többet tesz, mint amennyit megígér. Éppen ezért, mert áldozatot kíván, kisfiam szerelme, Pűrosz mellé állok további életemre, megesküszöm vele, és oltár előtt örök kapcsot kovácsolok közted és Pűrosz között. De rögtön azután, csak önmagamnak ártva, hűtlen életem kezem végképp lezárja. Így rovom le, adom én, a halálra szánt Pűrosz, Hektor, érted? És önmagam iránt. Szerelmemnek ez a haditerve, ezt apád maga súgta kérdő szívembe. Hektorom, s őseim elé csak én megyek. Azt ő a Nax. Azt ő a Nax. Azt ő a Nax. Megkívánt, hogy fiat halálot kibírja. Kisfiam, megtiltom, hogy velem jöjj a sírba. Kisfiam. Kisfiam. És ne némítsd le magad, kisfiam. Jó? Most jól figyelj anyára. Emlékezned kell minden szavára. Te vagy a trójai remény egyetlen őre.
Gondold el, hány király számít most az erődre. Segítsd Pűroszt. Legyen szavának az ura. És beszélhetsz rólam is, ha úgy jön a sora. Emlegesd ezt a nászt, amelyet magamra vettem, hogy halálom előtt az ő hitvese lettem, hogy ne teljen lelke a haragárnyaival. Ott van. Hogy ráhagytalak téged becsülésemre val, mondd el naponta, hogy milyen igaz hős volt az apád. És emlegesd néha, hogy milyen is volt az anyád. Tartsd meg hiúság nélkül néped emlékezetedben Hektor sarja te, immár a végső, az egyetlen. És mondd el, milyen készséggel áldoztam gyűlöletem, életem és szívem, de bosszúra többé ne gondolj, elég. Nem kell, hogy több vért szüljön a büszkeség. Jó? Na, és most semmi sírás. Jó? Ne feledd, nehogy elárulja könnyem a tervemet. Könnyed a tervemet. Na jó, értjük? Értjük egymást? Nem tudom eléggé csodálni néma csönded. Hallgatsz? Te? Békén viseled-e Ruth megszégyenítést, te? Kiláttuk, reszkedtél Andromaché nevére. Te, akit már szinte az is agyongyötört, ha Pűrosz egy szóra méltatta azt a nőt. Most döntött. Elveszi. Neki adja a szavát, mely szinte már a tiéd volt. Mondd még, ez se bánt. A bal szerencse, nézd meg, rád csak úgy árad. És panaszra még most se nyitott büszke szádat. Hívtad már Oresztészt? Igen. És látni fogod, miként teríti lábaid elé az életét. Vonalban van. Nem látom. Várjál mindjárt. Hopp, ott van. Na. Halló. Hello. Azt kérdezem, szeretsz-e? Hogy szeretlek-e? Bosszulj meg. És elhiszem. Érted bármit? Szívemben vad elszántság tombol. Úgy fognak beszélni rólunk, mint egykor apáinkról. Lángoló förgeteg leszünk Görögország egén. Te leszel szép elején az Agamemnon én. Menjünk! Kész vagyok. Menjünk. Hívd vissza. Jó. Oké. Hello, tessék! Menjünk. Hova? Pűrosz gőgét koronázva másút várakozom lassú megbosszulásra, csak nem viszek haza ilyen bántalmakat. Látnom kell, hogy tervemből szörnyű bűnhődés fakad. Legyen-e föld, mikor távozom, zokogó jaj. Ha tehát bosszút állsz, állj bosszút most azonnal. Fuss a templomba, fuss, vesszen. Ki? A király. Pűrosz. Nos, már a terv megingat. Tűnjál hát, s remeg, hogy tám még visszahívlak. Püladész, hívjad már! Jó. Oké, megy. Hermione,
A jog. A jog, csak a jogot neked. Ez nem rád tartozik, hogy Pűroszt mentegesd. Ez nem igaz, hívjad már föl. Meg kell fogalmazzam most. Oké. A bosszú helyes. Hát ne akármit tegyünk. Ellenfelei és ne gyilkosai legyünk. Én azért fogadtam el rangos küldetésemet, hogy itt egyszerűen csak orgyilkos legyek. Várd meg, hogy beszéljen Görögország, és neki közgyűlölet szabja meg szörnyű sorsát. Én már ítéltem, az nem elég neked? És hogy a zsarnok haláldíja én magam leszek? Nem elég, hogy gyűlölemségű, hogy szerettem? Mindegy, hogy apám szavát vagy a szívemmel. És meg attól félek, hogy megbocsájtom mind a bűneit, míg én is megszeretem megint. Mi? Királyhalált akarsz? Hát... Megtorlást. És íme csak egy nap jut rá, egy óra, egy pillanat. Egész népes szeme láttára kell megölnöm. De kísérje hát oltár elé karom, satőröm. Már nem tiltakozom. Ez az éj a tied, ez az éj sírba dönti. Addig Andromakét hitveseként köszönti. Mit késel? Mire vársz? A nyakát maga nyújtja ki, megvédje, nincs, csak az ünneplők koszorúja. Őreit mind Hektor fia mellé rendelte. Szinte már várja a kart, amely nevemben sújt le. Kímélni akarod? Fegyverre, görögök. Nem menekülhet a nyomorult, törjetek csak rá, mindegy lesz, hogy kisújt. Fuss a templomba gyönyörű őrületben, és jöjj meg az áruló vérével öntözöttel. Rajta. A biztos út szívemhez tárva van. De gondold meg! Ez mások. Ennyi okoskodás sértő a haragomra. Nyilvánvaló nem akarsz érdemet. Örök sirálkozó, menj, dicsekedj te tétlen álhatatosság. Távozz, s hagyd itt nekem bosszom fekete gondját. Egymagam fogok a készülő nászra menni, melyen te nem tudtad szívemet kiérdemelni. Majd kitervelem én, hogy ott legyek közel. Átdököm a szívet, melyet nem értem el. S véráztatta kezem, melyel életem kioltom, ha nem akarja, és hozzáköti a sorsom, és bármi hűtlen is jobb lesz. Édesebb meghalni ő vele, mint élni te veled. Hát nem! Megfosztalak-e végzetes gyönyörtől, még ma elpusztul Pűrosz? De csak ettől a törtől. Ki ellenséged mind legyilkolom. És te majd jutalmazol. Ha lesz rá alkalom. Indulj, és bízd magad bosszúnkra egészen. Hajóink álljanak mind indulásra készen. Hermione, és saját vesztedre törsz. Itt érdekel a vesztem. A vére kell nekem. De úgy látom, biztosabb volna az én kezem. Még gyönyör volna, ha én állnék rajta bosszút. Ha álnok vére úgy szökne, ahogy karom sújt. S hogy tetézem kényát, és szívemben a két megtörő szemet sem láttál Andromakét. Vagy legalább, ha Oresztész őt leütve megmondaná neki, hogy veszte kinek a műve. Hív fel, mondd neki, tudja meg hamar, nem hazánk, én vagyok, akibe bele... Siess már, Püladész! Vége minden örömnek, ha nem tudja, hogy én Hermione ölöm meg. Jó, megteszem. De... Vártad ezt a király? Fuss Oresztészhez és mondd, a terv lefújva. Hagyjon mindent, amíg nem beszélünk újra. Csőszi. Nem célom a hibám jóvá tenni. Nem is. Holmi hamis méltányosság ködével fátyorozni, elég, hogy elítél a saját szívem is. És lelkem nem vétheti, amit maga se hisz.
trójai nőt viszek oltárhoz, és bevallom, neki adom, amit neked kellene adnom. Más most azt mondaná, hogy egykor a Frigyünk Trója előtt apák kötötték nélkülünk, és hogy az akaratuk szívünket meg se kérdve érzés nélkül kötött bennünket kéz a kézben. De én rámondtam az igent. És ez már elég. Vitték követeim szívem ígéretét. Nem szóltam ellenük, sőt akartam is. Úgy van. Majd megjöttél velük, itt voltál Epirosban. És noha egy más szem, egy győzelmes ragyogás már megelőzte azt, ami benned varázs. Nem fogadtam el azt az új bűvös hatalmat. Akartam makacson, hogy hozzád hű maradjak. Úgy fogadtalak, mint királynőt. Úgy fogadtalak, mint királynőt. És mostanig hittem. Állj meg, menj vissza. Úgy fogadtalak, mint királynőt. Mostanig hittem, az eskünek majd csak enged a szív. De a szív győzött. És elég gyászos csapás, hogy Andromaché olyan férjet kapott, akit átkoz. Akaratunk ellen. Ő engem, én meg őt, kötjük egymást örök frigybe az égen. Ezek után bátran szíd gyalázdárulódat, akinek fáj, hogy az, de más lenni nem ó. Látom, hű maradtál jellemedhez, és gazul végzett gazságodat. Hogyhogy? Se parancs, se semmi eskü nem köt, mégis trójait szeretsz, és megkérsz egy görög nőt. Elhagysz és visszaveszel, aztán megint elmész, hogy aztán könnyek közt imád Andromakét, és ezt olyan teszi ki úr maga felett. Nem köti ígéret, se szolga becsület. Jöttél figyelni, hogy mi is ápadt a homlokom? És hogy majd az ő keblén kacagja kínomon? Ha megy kocsiján, mennek sírva utána? Hogyne? Ennyi gyönyör mégis sok volna mára. Szerencsére a közöny, amit mutatsz irántam, bizonyítja, hogy nem bűn, hogy másik nőt kívántam. Látom szívem, melyet oly sokszor marta vád, nem jól ismerte a tiédet. Sem magát. Sajnálatom hit csak halálra sebezetnek. A megcsaláshoz hit kell, az, hogy szeretnek. De kettőnk szíve sose dobogott volna együtt. Kötelességem vitt, mint téged. Azt követtük. Nem. Volt rá ok, de mégsem szerettél sohasem. Én? Soha? Mit tettem? Mi más, te szívtelen? Mindenki másnak kosarat adtam, érted? Magam kerestelek föl téged, s messzi néped. Elhagytál hűtlenül, s én itt vagyok, igen, bár minden hívemet lázítja szégyenem. Reméltem felébred a lelki ismereted, s visszahozod velem eljegyzett szívedet. Szerettelek. Hűtlent. Mi lett volna, ha hű vagy? És még most is, mikor olyan kegyetlenül csap rám a szagad, mely a halált jelenti be, még most is kétkedem, hogy nem szeretlek-e. Jól van, vedd nőurat. De tedd meg legalább, hogy ne tarts itt tovább, mint nászott tanúját. Szavunk talán nem lesz egymással soha többé. Várj egy napot, holnap úr leszel. Úr örökké. Ahó? Nem felelsz? Hát... Te nyomorult, ezzel is értegetsz. Számolod a perceket, miket rád tegetsz. Repesült szíved a trójai nőre vágyik, alig bírod ki, még itt papol a másik. Ja, mehetsz már. Mocskold be az Istenek szentségét, tagadd meg őseid, s imád Andromakét. Menj! Fuss! Hord büszkén ezt a szégyenfoltot. Ja, és ne esdek el nekem. Szívem szállni nem fog.
Vár Andromaché, bocs. Puszika. Puszi, szia. Szia. Mit tettem? Itt tegyek. Agyam ég, mint a tűz. Csak tudnám, hogy szívem gyűlöl-e vagy imád. Sajnált egy percig is. Kín. Benne. Irgalom. Még csak nem is mutatta. Sírtam süket maracs, még én sajnálom őt. Szívem most is érte remeg. Mégis attól rettegek, nehogy baja esen, s bár bosszút sürgetek, már is kész a kegyelmem. Nem. Csak legyen szilárd a dű ítélete. Veszem, úgysem ilyen többé az élete. Cselekedjék, Orestész. Orestész! Orestész! Halljon meg! Ever, never, forever. Hogy mi lesz, sejthette igazán? Hisz akaratom ő kényszerítette rám. Rám? Hogy? Vagyis az én parancsomra. Gyorsan. Mielőtt leszúrják. Mit csinál Pürosz? Jól van? A felhők közt lebeg. A legbüszkébb ember, és a legszerelmesebb. A csillogó szeme megpihen kedvesén, gyönyör csillag benne, és mámoros remény. És Andromaché? Andromaché? Még a nép újongása tombol, de az oltár előtt is csak Trójára gondol. Mint akit szerelem és gyűlölet nem hevít, öröm és zokszó nélkül engedelmeskedik. És Pürosz nem ütközött ki rajta zavar és bűntudat? Mindvégig gőgös és rendületlen maradt? Semmit se lát. Ellenség vagy barát, mindegy kiköveti. Nem érdekli egyéb, csak boldog tervei. És Orestész? Épp a templomba ért a görögjeivel. Ne? Helyes. És? És? Bosszúmra ugye nem készült fel. Orestész? Orestész, igen! Nem. Nem? Nem tudom. Nem tudod? Elárult. És az ígéret? Orestész imád téged. De lelkében 1000 kétellyel küzd szegény. Szegény. Hol a szerelem győz benne, hol pedig az erény. Attól fél, hogy eléri hazája, s az ég átkap. De még ennél is kevésbé bízik önmagában. Úgy érkezett oda, hogy nem tudta, hogy szíve bűnös gyanánt, vagy mint néző távozik el. Fél meghalni. Igen, a haláltól remeg. Az engemért fájdalmat így hogy bosszulja meg? Anyám elérte, hogy noha nem is könyörgött, kedvéért az egész görögkon fegyvert öltött. 10 évi harcban 20 király veszett oda érte, olyan, akit nem is ismer soha. Én csak egy aljas hazug büntetését kívánom, s olyantól kérem a bosszút, aki imádom, s még sincs elégtételem. Rajta. Magam szerzek igazságot magamnak. Legyen hát temploma az a templom a jajnak. Halljak. De halálom szívemet enyhít, és nem halok egyedül. Velem jön valaki.
történt? Pyrrhos az oltárnál fekszik leterítve. Meghalt? Most haldoklik. Hogy ez hogyan történt? Mentem a templomba, a sokagyalmon át. Kis csapatú már az oltár körül állt. Pyrrhos rám ismert, de meg se rándult az arca. Ott léptem, csak dacát szította magasabbra. Végül koronáját ragadva a kezébe, maga helyezte rá Andromaché fejére. Íme, mondta, szívem és koronám asszonyom. Uralkodj boldogan rajtam és Epiroszon. Fiat felé szívem, mint apa szívje árad. Esküszöm az égre, és esküszöm az anyának, ki ellene tör, velem is szemben áll, és kihirdetem, hogy ő a trójai király. E szavait, melyen ugyan tapsra ragadta népét a mi sorainkból, dühös kiáltások kísérték. Villámgyorsan körülfogtuk az árulót. Az én tőrömnek hely testén sajnos már nem jutott. Egy darabig láttam, szabadulni próbált még véresen a sok fegyver között. A nép dermedten állt. A tömegből kitörve idejöttem. Jöjj! Fussunk a kikötőbe! Nem sokára ott lesz a kis sereg, és rajtuk a vér, amit megígértem neked. Tettetek? Azt. Mit kértél? De bocsáss meg, ha rosszul tudom, tőlem vártad az elsődőféseket, hogy érezze, amikor meghal a te kezedbe. Dühük csak az én hevemet követte. Jogosan csak tiéd ez a tett. Te ejtetted a sebeket. Te! Hallgass! Orgyilkos csak te vagy, és áruló, gyáva, aljas. Menj! Én megtagadom, borzadály vagy nekem. Barbár, te mit tettél? Megölni őt? Miért? Mit tett? Ki akarta? Ki vett rá? Hát nem te adtad ki itt, imént, gyilkos parancsodat? És kellett is neked hinni egy őrült szívű nőnek? Vágyaim betűi nem izzadtak előtted? Nem láttad, hogy noha gyaláztam eszteled számra, mint végig rácáfolt a szívem? Nem. Szerelmed átkozott gyümölcse ez a tett. Rám hoztad szívtelen üldöző végzeted. Nem látod, hogy a nyomorult küldetéseddel űzted Andromakéhoz, és miattad veszett el? Ha élne, tán szeretne, vagy legalább színlelne, mint szokott. A hűtlen gyáva Pyrrhos is jobb, mint a halott. Megyek. Megtagadom hazám, Spártát, egész családom. Riaszt tőle a múlt, riaszt az iszonyat, hogy olyan szörnyet szült, mint te vagy. Ki ez? Hermione? Kiért ömlik a vér, melyet kezem kiontott? Gyilkos, hazug, csaló. Pyrrhos hal meg? Vagy én nem Oresztész vagyok? Hogy mi van? Nem értem, megbolondulok. Egyetlen napon hoztam szörnyű vészt a trónra. Emberi és hírnöki jogot is megtiporva, sőt, a templomit is. Sírjába ott szállt ő. Szemétorgyilkos vagyok, moskos szentségtörő. És kiért? Egy hálátlanért. Ki, ha meghal Pyrrhos, soha látni sem fog. Gyűlöletünket csak, és én dühöngő rém vagyok.
Mennünk kell, Orestes. Orestes, vészesebb palota, dönts, elhagyjuk-e most, vagy többé már soha? Orestes, e pillanatban a nagykapu szabad még, de már fegyvert fogott ellenünk a nép. Andromakhész szavát hódolva követik, ő a királynőjük, és mi ellenségeik. Most, noha Pürosz kerülte mindig, mindent úgy tesz, hogy egy hű özvegyhez illik. Bosszút parancsol, és rajtunk torolja meg, mit első férjes, Trója elszenvedett. Menjünk, Orestes! Orestes, még biztos az utad. Siessünk, amíg lehet. Orestes, mit csinálsz? Nem, barátom, én Hermionéhoz állok. Sírba visz, amivel legutoljára vádolt. Menjetek, én bűnös jobb, ha vezekelek. Hermionét el kell felejtened. Örjöngésének a tárgya és eszköze voltál, és ha meghal, neked is meg kell halnod vele. Meghal. Hát, na. Találkoztam vele idejövet. Futott a templom felé vadul, egész megzavarodva. Pürosz holttestét épp emelték katonait. Biztosan ez dúlta az eszét föl, mert láttuk nem soká, hogy tört ránt. Azután a halott Pürosz felé hajol, átdöfi saját szívét, és összeomol. Köszönöm Istenek. Átkon végre saját csúcsára ragadott. A nyomorúság példás szobra vagyok. Hol a két szerető? Örömöm koronázza, ha vérükbe fúr vérem közös halálba. Őket nézve akar megtörni ez a szem. Egyesítse szívét 3 szerencsétlen. De egyszerre mi éj örvényli körülöttem? Miért fázom? És milyen sűrűköd be? Mi zuhog? Orestes. Mi zuhog? Vér. Vér. Patakok, folyamok. Jössz, Pürosz? Pürosz? Karod az, amit felém társz? Minden üveg kísérsz. Iszonyatos vetétás. Élsz. Holott annyi tőr átfúrt a tested. De mi? Hermione borul rá átölelve. Elhárítja a tőrt, amely Pürroszt fenyegette. Nagy ég. Kígyós démonhadat vonszol maga után. Hé, pokollányai, nem szököm kezetekbe. Kifelé sziszegek kígyóraj szemetekből. Kinek szántátok a szörnyű kíséretet? Jöttök? Jöttök, hogy az örök éj torkába vigyetek? Ha-ha-ha-ha! Jöjjetek! Orestes, a foglyotok kér. De nem. Nem. Hermione, ő az igazi hóhér. Nem, mint ti. 100-szor úgy kínoz a hűtelen. És hogy széttépje. Neki adom át szívem.
menni cikér, vagy mi lesz? Azt jönsz. Igen? Egyedül kell most megcsinálnod a rántott, jó? Jó, de segít. Segítek. De szép tűzhelyetek van. Na figyelj, ott van az a kis lábos, ugye? Tegyél bele olajat. Igen. Kapjál elő 2 tojást, vagy nem tudom, amennyit szeretnél. Aha, jó, és most tört föl, egy tápot. Rakjam bele? Ne. Rántottát akarsz, vagy mit szeretnél? Omlettet? Vagy tükörtojást? Egy kis tálkába üsd bele a tojást, így, ügyesen, középen megütöd, szétnyitod, belefolyik, összerakod, kirobod. Ne siessünk, másik. Szabad. Jó. Még egyet. De ne finomkodj, ne simogasd, hanem így adjál neki. Pak. Halljam, ahogy a villa oda csapódik az aljához. Kavarhatod is, de jobb, ha... Ez így jó? Hogy? Végül is igen. Ilyennek kell lennie. Mindegy. Jó. Akkor most ezt jó gyorsan kell csinálnod. Beleöntöd. Hallod, hogy serceg? Aztán Jó, és kezd el ügyesen egy fakanállal, vagy a villával, csak a teflonon nem szabad, mert a teflont fölkarcolja a villa. Kezd el egy fakanállal így ügyesen húzogatni, ne kavard, azaz, mindig egy picit húzol rajta, és látod, hogy a tojás így szép nyaffog, és te szépen így húzod, és úgy, de nem kell sietni, és ne vedd le a gázról, mert akkor meleged. Aha. Így jó? That